Sziasztok srácok, a mai nap Minecraftozni fogunk. Nálunk mindjárt egy új mapot, majd eddig nem láttuk, ugye, de most én fogok egy ilyet csinálni. Kreatívot csinálunk, azt mondom. Legyen egy káoszlólege, jó? Sőt, akkor még lesz is, és akkor menjünk. Izébe dob be minket, akkor örülhetünk, mert az jó. De akár még rossz is lehet. Nem nyomtam be, ez jó, mindegy. Az ebbe dobott bele minket. Lehet, hogy megkeresem gyorsan a kovácsot. Ebben erre van fel. Ezért is lehet, hogy nagyon jókon amúgy. Remélem tetszett hogy eldark. Nem akarok köszönni most. Nézzük még milyen a kovács. Nál. Melvér. Vas. Red. Alma. Obsidian. Meg veled. Jó az. Ez elég jó. Megvenni egy fát gyorsan. Többet. Mert akkor ugye ez fogunk. Lesz crafting table. És minden crafting deszkával. Itt sem. Kaptunk egy ilyet, egy nagy gatyát. Kaptunk egy gatyát. Elég egy darab. Ez meg szerint lepátot mindenki. Kapcsolódós utána. Belenéztem már. Szettet. Jó. Ennyi. Így volt, és akkor menjünk ide. Jó, rendben. És a közbelépését, és a percet, minden akkor 3 percet tovább nem fogjuk a videót, de lehet, hogy meg lesz 5 percet. Első Minecraft videó, ugye? Aztán ugye izével veszem fel. Ez a nagyon jó. Ez a alkalmazásra szóltam, bocs, hogy legyen megkaptam. Bevésségben nem olyan könnyűen. Nem itt kell, hogy jó, mert akkor... Nem működik. 30 mit vágják az orrom? Most nem tudom. Itt persze leállunk szerintem. Minden állunk. De néhány percig együtt. Vágunk itt egy gyerekekkel. Nem tudom, nem vágunk. Basztok.